Sziasztok! Hello! Tomi kapta meg közülünk legelsőnek a HD FPV gépet. Az nem igazán jött be nekünk, az a Cinewoop jellegű... Igen, ez egy Megabi HD volt. Nem, jó gépek, tehát jó a Cinewoopozás, de az egy külön, hogy is mondjam, FPV stílus. Hát tehát, igen. hogy az nagyon inkább videózásra való, nem? Tehát, hogy így alacsonyan megyünk, itt-ott szépen bebujkálunk, majd erről is tervezünk egy videót, mert van egy hazai pilóta, aki nagyon otthon van ebben, viszont mi nem ezek vagyunk, tehát mi szeretünk egy kicsit magasabbra menni, és a keret miatt nem igazán volt. Igen, itt nyílt terepen a keret az inkább hátrány, mint előny. Olyan helyen, ahol nagyon szűk réseken kell átbújni, ott nyilván jó. sok. De mi ilyen helyekre nem járunk, úgyhogy Tomi átalakította a kis Megabit. Igen, mert közben kaptunk tesztmotorokat a Brother Hobby-tól, köszönjük Mendi, és ez egy 5 szolos gép lett így. Propellerre való motor, Aha. 2100 kW és 2004-es, viszont nem volt gép igazából, amire fel szerettük volna tenni, így megmaradt ez a Megabi HD. Ami viszont 3 szolos alapból, úgyhogy egy kis átalakítással, új karokat vágva, kicsit áttervezve, meg tudom én, sikerült 5 szolosra átalakítani. Erről bevágunk egy videót. Jaj, de jó volt!
Mario? Mit kell tudni ezekről a motorokról? Tehát, hogy miért ilyen kis laposka? Tehát, hogy, hát szerintem ez már ilyen design, hogy inkább lapos és szélesebb, mint hogy magas és kisebb átmérőjű. Úgyhogy hát nem tudom, mi volt az eredeti terv vele. Ez a motor megtalálható különböző KV értékekkel, úgyhogy akár Cinewhoophoz 3 coloson is elmegy, viszont én választottam belőle egy 2100 kV-t, amihez 5 colos prop tartozik. Viszont az az érdekessége, hogy nem a megszokott M5-ös menet van a motor tengelyen, hanem ez a T-mount felfogatás, ami nem tudom, hogy most kezd elterjedni, vagy hogy ez lesz a jövő. Nem tudom, nekem furcsa ez, hogy sokkal szimpatikusabb volt az, hogy középen volt egy nagy menet, ráhúztad egy nagy anyát, ráhúztál, mint az, hogy itt két picike csavart kell. Hát ugye először ezek a nagyon pici gépekben, az ilyen 2,5 colosoknál... Ott nekem is az van a GoFly-nál, de ott azt mondom, hogy oké, egy kis gépről beszélünk pici motorokkal, de amikor van egy ilyen motor, hogy... Így van, úgyhogy a propeller választás sem volt egyszerű, mert nincs olyan széles körben elterjedt 5 colos prop, amiben T-mountos felfogatás van, úgyhogy keresgetni kellett, de szerencsére az FPV Race Store itthon találtunk, és egész jó áron volt, úgyhogy be is rendeltünk ilyen szép kék színben. De ez is egy kicsit ilyen, hogy is mondjam, vékonyabb, nem az a megszokott 51-25-ös, tehát a 25-ös emelkedése az se sok, de ez látszik is rajta, és a propeller maga is annyira kis könnyű. Aha. Hát kíváncsi leszek, hogy ez a toothpick ennyire gépekhez tök jó. Na mindegy, és amit még úgy alakítottál a kis Cinewhoopon, hogy... Ja, hát feldobtunk egy GPS-t is már, hogyha... Akkor ez egy GPS-es FPV-s gép? Elvileg igen. Mit tudhat mondjuk egyébként azt is megnézhetjük majd később, hogy a Betaflight-ban már korábban megjelent egy ilyen egy RTH mód. Tehát képes hazajönni elvileg? Igen. Ez még ennyire bátrak most nem leszünk akár majd. Ezzel is tesztelhetjük majd, de... Én azt mondom, hogy menjünk. Nézzük meg az első... Na jó, nem teljesen az első, ugye az első repülést már az előbb megnéztük ugye egy 3 cellás aksival. Hát igen, muszáj azért megnézni, hogy óvatosan. Hogy ne robbanjon fel, meg ilyesmi. De amúgy ez minőségi cuccokból van szó, hogy itt azért... Igen, ez teljesen nagyon... Kivéve a vázat, nem? High-tech. Hát végül is a váz is. A váz is, hát saját gyártás. Igen. És akkor most 4 cella. Meg nagyon profi, már zenélő ESC, és persze az Air Unit. Az Air Unit. Jó, én azt mondom, hogy tedd le, öltözzél be, nézzük meg, hogy mit tud így a 4 cellával, 5 colon ugyanez a technika. Hajrá!
meg volt a repülés. És hidegek a motorok. Akkor ez egy jó dolog. Szóval igen, majdnem 7 percet töltött fent, 4 Cella 1003-as óvoni kaksival. És egész szerintem egész hatékony. Szerintem erő is van benne, mert amikor oda nyomja neki az ember, akkor megindul. Ami feltűnt, hogy nagyon halk lett. Igen, lényegesen. Jó, mondjuk ugye a Megabihez képest. Jó, igen, az olyan volt, mintha 4 turbina indult volna. De igen, tehát hogy 5 szolos géphez is viszonylag halk. Hát, jó. De szerintem ez a propellertől is függ. A motornak amúgy nincs is hangja. Mert... Érezhető esetleg, vagy bármi az, hogy most ez lapos és nem... Hát nekem a járása finomabb. Tűnik fel, hogy nagyon, nagyon finom, hogy olyan, mintha precízen össze lenne rakva tényleg. Mondjuk jó márkáról beszélünk. Hát jó, igen. Tehát most nem is tudom, a neve nincs motorhoz képest, amivel repültem éveken keresztül, ja, ahhoz igen. képest. Azt te tekercselted újra. Igen, még bearingset is cseréltem benne. Mi az magyarul? Csapágy. Csapágyazást is cseréltem benne, de az csapágyazás után is olyan hangja volt, hogy így egy fordulaton belül 4 kattanás itt volt. Nincs. Hát ilyet nekem amit nagyon fura ez a felfogatás, fura, hogy de 5 szolos. Tényleg, hogy most így láthatjátok, hogy jön a tél, vagy hát már tél van, vagy mindegy, szóval, hogy kesztyűzünk, hideg van. Ilyenkor már azért az ujjaink nem mozognak olyan finoman, és azért ezekre a pici csavarokra, hogy levenni, föltenni, sérül, cserélni, el is hagytál már te is belőle, így igen, most de is egyet. Megtaláltam egyet. Igen. Tehát, de lényegesen nehezebb a fűben megtalálni egy ilyen 2,5-es csavart, mint egy M5-ös anyát. M5-ös anyát, tehát hogy... De... hát meg az, hogy még ugye ezen a kis pici tengelyen még ezek is lötyögnek csavar nélkül, tehát hogy nem passzol rá úgy. Ja, hát igen. Most mert ugye nálam pontosan egy fél milliméterrel nagyobb lyuk van a propeller közepén, de nem is az a lényeg, hanem itt tudom, a csavar fogja be. Persze a csavar, de hogy így az ember aztán ne tudod, hogy rányomod, és akkor legalább egy picit passzol, nem az, hogy így, így lötyög rajta, illetve hogy említetted, hogy viszonylag kevés a választék. Igen, várjál, mindjárt jövök, várjál. Szóval ez a 51-25-ös Gemfan Hurricane, és 2 mm-es középső tengelye van. Ez meg vagy csak egy másfél, mi? Ez meg egy másfél, igen. Viszont érdekes, hogy ugye ez a propeller felmegy az 5-ös menetre is. Csak akkor kikezdeni. Csak van hozzá egy ilyen jó, hát azt majd kivesszük belőle. Kis központosító cucli. Ezt bele kell nyomni a propellerbe, és akkor T-mount. Viszont ahogy látom, a repülés, 2 repülés után sem lazult meg, nem hallom, hogy kotyogna, vagy ilyesmi a propeller, se a motor, úgyhogy... Gondolod, ez lenne a jövő, hogy ilyeneket gyártani? Talán annyi, hogy... Én 1000 éve nem vettem ilyen motorokat, én 2 snailgépet építettem, 5 volt meg abszolút teljesen más, szóval... Ha megnézed itt a motor, vagy mi a propeller hába, ez a közepe, ez vékonyabb és könnyebb. A propellerek is nagyon könnyűek. Ugye könnyebb forgatni a motornak. Hát egy ilyen fogpiszkáló gépnél lényeges, minden gram ott számít. Igen, de akkor ez nem egy fogpiszkáló gép. Ez nem de mindegy, a lényeg, hogy egy 3 szolos nem nekünk való stílusú gépből lett egy jó 5 szolos stílus, ami tök jó repült, most így 7 percet, 4 cellás aksival, következőleg megy fölre a GoPro, és addigra Tomi beüzemeli a GPS-t, és megnézzük, hogy remélhetőleg haza fog jönni. Ne felejtsetek el feliratkozni, és nézzétek a többi videót is. Sziasztok! Hello!